Ti tudjátok, hogy miért fehér a hó? Elmesélem. Valamikor réges-régen, még az idők kezdetén, amikor a jóisten megteremtette a földet, nagyon jó kedvében volt. Elővette a szivárványt, és annak a színeivel mindent színpompásra varázsolt. Kékre festette az eget és a vizeket. Aztán jöttek a füvek, azok zöldek lettek, és a legtöbb fának a lombja is. És aztán jöttek a virágok. Vörösre festette a rózsákat, és aztán sárgára a napraforgót, meg az aranyesőt, és aztán jött a gyönyörű szép orgona és ibolya, azok mind lilák lettek, és hát aztán sorolhatnám még. Cseresznyevirág rózsaszínje, hát az valami gyönyörű tavasszal. Végignézett a jóisten a földön, és azt látta, hogy ez nagyon szép lett. És akkor leült, és megpihent. Na de képzeljétek el, egy valakiről megfeledkezett. Az ott üldögélt mellette, és szomorúan szólította meg. Istenem, Istenem, hát rólam megfeledkeztél. Oda nézett a jóisten, hát és bizony, ott üldögélt mellette, a hó. Ott volt, színtelenül. Ó, te kedves hó, hát ne haragudjál rám, ide figyelj. Tudod mit? Cserébe, vigaszképpen, most elindulhatsz a világba, és olyan színt választasz magadnak, amilyet szeretnél. Bármilyen színű lehetsz. Olyanra színezed majd télen a világot, amilyenre te akarod. Na hát ennek megörült a hó. El is indult. Jaj, nagyon tetszett neki az égnek a kékje. Először hozzáment. Te ég, adjál nekem a színedből. Gondold el, milyen szép lesz majd télen a vidék, hogyha pontosan olyan színű lesz a föld, mint az ég. Na hát, az ég fitymálóan nézett rá. Hát mit gondolsz te magadról? Nem elég, hogy a tengerek, meg a folyók, meg a tavak kékek, míg te is az akarsz lenni? Én bizony nem adok a színemből. Aztán ment a fűhöz, de az is elzavarta. Pontosan elég, hogyha nyáron zöldek a mezők. Nem kell, hogy télen is olyanok legyenek. Na hát, aztán jöttek a virágok. Ment a hó a rózsához, a napraforgóhoz, a kikiricshez, az ibolyához, a mandulavirághoz. De képzeljétek el, mindegyik elkergette, irigyek voltak, nem adtak a színükből. A hó megint csak ott üldögélt szomorúan, és egyszer egy halk hang szólította meg. Jaj, te hó, ide figyelj! Látom, hogy az összes virág milyen irigy volt veled. Én nem vagyok olyan színpompás, de szívesen adok a színemből, ha szeretnéd. Oda nézett a hó, arra a picike aranyos virágra, és megmelegedett a szíve. Jaj, de jó, hát már nem kell olyan színtelennek lennem, mint a szélnek, és egy kicsit meg tudom majd vigasztalni az embereket, hogy a télen a te színeddel borítom be az egész vidéket. Milyen szép lesz, milyen pompázatos! Kitaláljátok-e, hogy melyik virág volt az? Hát bizony, bizony. Pontosan az a virág, amelyik a hóról kapta a nevét. Hát a hóvirág. Ott üldögélt, és bátran, jó szívvel osztotta meg a hóval a színét. Hát azóta van az, hogyha télen beborít mindent a hó, akkor egyetlen virág sem merészkedik elő, egy sem meri elődugni az orrát. Mindegyik fél a hótól, és borzonkodik tőle, kivéve egyet, a hóvirágot. Ő a picike fejét még a hó alól is elő tudja dugni. És hát azóta van az, hogy télen, amikor jó kedvében van a jóisten, akkor leengedi a havat, és a földet, a dombokat, a hegyeket, a völgyeket, a fákat, mindent, hófehér, hópaplan borít be. És amikor a napsugarak megcsillannak rajta, hát akkor bizony, szikrázatosan, pompázatosan gyönyörű.
hogy megmelengesse vele a mi szívünket is. Hát ez bizony így volt, mese volt, minden szava igaz volt.